Rezsegünk az élet vezér, soha nem kell árnyék, csak a fél. Nincs egy bábdróton ráncs, pontos, engedelmes légy. Mikor azt mondom, hogy neves, röhög úgy, mint egy cseréd. Együtt lép itt a nép, ilyen boldog sose volt. Mit tesz a mester és a drót? Hát nem megérte várni az udvari színház megnyitóját? Hát nem megérte várni az udvari színház megnyitóját? A várakozás nem esik! A várakozás nem esik. Imádok várakozni! Hát nem úgy csodálatos minden, ahogy van! Hát nem úgy csodálatos minden, ahogy van! De bizony, Egyenesen grandiózus! leszámítva lázongó cikkekkel. Mindenki tudja, hogy Rudolf Korona herceg írogatja a lázító cikkeket! Mindenki tudja, hogy Rudolf Korona herceg írogatja a lázító cikkeket. Sajnos rossz társaságba keveredett. Sok a bátor ifjú, divat lett a heves vér. Meg a lázas eszmék ugyan adja, mitől fél. Nagyon kérem, halkan csupa fű, itt minden fal. Ez már így van, kérem, és az udvar mindent hall. Mi csak él napról napra hát. Talán egy nap átállt a nagy terv célján. Nézd, hogy súg, nézd, hogy búg, rajta bábocskák. Mikor azt mondom, hogy csendet, bizony volt nincs bátorság. Jár a száj, mennyi baj, ám az erkölcs csupa volt. Mit tesz a mester és a drót? Rudolf herceg házassága romokban áll? A sok kis piszkos női miatt a Korona herceg házassága tőkések utcájába kerül. És ez a szerkesztő, a Szeps? No meg a magyarok. Magyarok és zsidók a lehető legrosszabb összetétel. Az én emberem, ezt még egyszer sokra viszi! Csak így apró rántás és egy kis terv teljesül. Az a fickó, moccan, és egy zsebbe pénz kerül. Visszahúzzunk balra, és a köznép tapsol már. Aztán gyorsan jobbra, s tombol, mint a nagypolgár. Te csak ígér mindent, ami szép. Majd egy újabb rántás, minden eltűnt rég. Mint egy bábdróton ráncs, pontos, engedelmes légy. Mikor azt mondom, hogy neves, röhög úgy, mint egy cseléd. Együtt lép itt a nép, ilyen boldog sose volt. Kell hát a mester és a drót. Az a fontos, hogy az ember mindig kétértelműen nyilatkozzék. Hogyan is érvényesülhetnénk, ha kötnének minket az elvejék? Csodás, hogy legalább olyan kiváló miniszterelnökünk van, mint Taffegrof. Csak a tervem múlik minden diplomácián, hogy a bécsi kártya vár lenedüljön! Döntő át a rendszer és a pontos szálirány, nincs a dróton helyhiány, én a státuszt őrzöm. Tiszta ész, pontos kész, arcom nem rezzen sosem, hisz a kártyát csak én osztom, így a játszmát én nyerem. Fordíts hát, suttogját, és csak végez birkamód, jól tart a mester és a drót. Mi történt? Mi a jó, mi a rossz? Újabb rémálmok. Élni vagy meghalni. Rád is.